Garfield, kelj föl! Jó reggel, John. Mondom, hogy kelj föl, Garfield. Karácsony reggele van, tudod, mi lesz ma? Persze, hogy tudom, mi van ilyenkor, ajándékozás, rengeteg sok ajándék lesz. No várj csak, Garfield, üres gyomorral nem ér az egész semmit. Itt van a kedvenced, a lazanya. Ezzel már ki fogod bírni. És most maradj itt, Garfield, mindjárt hozom az ajándékodat. Mennyi ajándék lehet ekkora dobozban? Ez kiadós ajándékám, Garfield. Várj, megmutatom. Figyelj csak! Ez a csodálatos gép kitalálja a vágyaidat. Csak kívánnod kell, és már teljesül is azonnal. Jó, mi? Ez csodálatos. Most én jövök. Kezdetnek nem rossz. Ezért találták ki a karácsonyt. Garfield karácsonya. Írta és a filmet készítette Jim Davis. Zene Desiree Guyett és Ed Bogasz. Rendezte Phil Roman. Ez is, az is. Játékok, ajándékok, imádom! Hé, Garfield! Garfield! Ébredj fel! Mi? Te vagy az. Mi a számod? Majd visszahívlak. Hé, Garfield! Nem tudod, mi van ma? Nyisd ki a füledet, John. Reggeli előtt nem fejtek rejtvényt. Térj magadhoz, Garfield! Ma karácsony reggele van. Összecsomagolunk, és a karácsonyestét falun töltjük a szüleimnél. Mit szólsz hozzá? Azt, hogy idétlen humorod van, John. Nekem elhiheted. Ott lesz az egész család. Papa, mama, nagyi és a kölyök. A kölyök, meg a könyök, meg a körök, meg a görög. Gyere már, Garfield! Tudod, hogy mozgalmas napunk lesz. Miért rángatnak ki engem minden karácsonykor a jó meleg ágyból, hogy vén rokonokat puszilgassak? Miért kell ilyenkor mindig abba az unalmas faluba menni? És miért nem jön ide minden az ágyamhoz? És miért suttogok? Közeledünk a házukhoz, fiúk. Mami már süti az ünnepi gesztenyés pulykát, érzem az illatát. Én mást érzek. Hát hiába, nekem a karácsony a legkedvesebb ünnepem. Csípős, hideg idő, barátságosan meleg otthonok, szélesen fénylő mosoly mindenkinek az arcán. Majdnem mindenkinek. Ha az ember ilyenkor a gyerekek csillogó szemét figyeli, óhatatlanul eszébe jutnak a régi, szép karácsonyok. Hey, mikor az öcskös meg én még kis rácok voltunk. Indul a régi lemez. Dad would chop down the tree. Chores. Mom would fix up the meal. Work. Doc Boy would get in the way. Fighting. Big fat hairy deal. Decorating the tree. Gardening. Wiring all of the lights. Electrical contracting. Wrapping boxes and writing out cards. Office work. Out of sight. Then we'd take those presents and pile them under the tree. We'd barely get a wink of sleep, wondering what they could be. The special gift of Christmas. Christmas. That really make it great. It's so great. Are the insomnia and the anxiety kids get from having to wait. Can't wait till Christmas. There's so much to do. Can't wait till Christmas. Wake me when it's through. Garfield, aztán ide viseld ám magadat rendesen. Kérlek, kint is maradhatok a kocsiban.
Ho-ho-ho! Boldog karácsonyt, mamikám! Neked is boldog karácsony, drágaságom, de örülök, hogy látlak. Add csak ide a csomagokat. Hello, apu, boldog karácsonyt! Kellemes karácsonyt, te csibész. Kölyök, hogy van a kedvenc öcsém? Ne hívd kölyöknek is, ha nem tudnád, én vagyok az egyetlen öcséd. Jó, kérlek. Velem ne is törődjetek. Folytassátok csak egész nyugodtan a fecsegést. Itt kukszolok a sötétben egyedül, de majd kivárom, hogy én is eszetekbe jussak. Ne mondja senki, hogy előtérbe akarom tolni magamat. Imádlak, szívem drága hölgye. Boldog karácsony, Nagyi. Boldog karácsony, John. Hogy vagy, Nagyi? Egészen jó, ha meggondolom. Hanem te, csak nem kezdesz már pocakosodni, elpuhít a városi élet. Micsoda puhány vagy? Miért nem edzed magad? Nézd meg engem, 100 fekvőtámaszt naponta. Üss csak ide teljes erőből. Na, élsz, hogy eltöröd a kezedet? Nagyikám, emlékszel még Garfieldra? Hát, hogyne. Arra is emlékszem, amikor annyi fánk sem volt itthon, hogy egy macskát megsüssünk. De kérem. Hát nem gyönyörű, hogy megint összejött az egész család az ünnepekre. Ó, de csodálatos karácsonyunk lesz, édes gyermekeim. Én olyan, de olyan boldog vagyok. Na, ebből már nekem elég. Gyerünk ki a konyhába. Azt hiszem, Nagyi és én jól meg fogjuk érteni egymást. Olyan itt minden, mint a mesében. Csípős, hideg, ropog a hó, és ez a gyönyörű látvány. Miféle látvány? Itt a sötétben nem látok semmit. Lassan kezdem azt hinni, hogy ennél már nem lehet rosszabb. Tévedtem. Lehet. De ugye legalább most karácsonykor nem akarsz csilit keverni a pecsenyemártásomba, ugye nem, anyukám? Ugyan, Bettikén. Én nem is értem, hogyan juthat ilyesmi az eszedbe. Hát beleszólnék én abba, hogyan készítsed a mártásodat, amikor az én mártásom csupán csak első díjat nyert még a nyáron a főzőversenyen, a tiéd pedig még helyet is sem ért el. Te Garfield? Odi hol van? Oda kint a kamrában. Mi ez? Ó, mártás a pecsenyéhez. Bőséges. Köszönjük szépen. Olyan boldog vagy. Jó lesz. Öcsike, előbb mondd el az imát. Jaj, mamikám, Öcsike. de sose tudom, hogy hogyan is... Jöjj el, uram, légy vendégünk, áld meg, amit adtál nékünk, és köszönjük, hogy együtt lehet a család. Karácsonykor. Nem. És miként a forrás, a csermely, a patak és a folyó eljut a tengerbe, úgy jussunk el mi is a boldogság és a bölcsesség végtelen tengerébe. Kösz, Nagyi. Na, együnk. Mami, egy kis krumplit, légy szíves. Főt, sült, hagymás vagy vörös püré? Mami, már megint ennyi mindent főztetek. Nem is olyan sokféle, akkor most melyikből kérsz? Nem tudok dönteni. Talán egy szelet tortát. Almás, borockos, szilvás, málnás, cseresznyés? Figyelmes a kiszolgálás. A konyha elsőrendű, de a terítés módja sokat levon a színvonalból. Mondjuk ez egy olyan kétcsillagos hely. Anyukának ma igazán remek étvágya van. Eszem én 2 helyett is. Ó, Minden nagyon finom volt, Nagyi. Nagyon finom volt, Nagyi. Köszönöm, John. Nem volt sok, de remélem ízlett. Hé, Garfield, várjatok egy kicsit. Jutám nektek maradék. Ó, nem, köszönöm, John. Idén karácsonykor vigyázni szeretnék a vonalaimra. Gyertek
Gyertek, kedveseim, díszítsük fel a fenyőfát! Jaj. Hallod őket, Garfield? Igazán úgy gágognak ott, mint egy csomó liba. Bolondok, ha már ez az élethez kell is, ám egy jó adag bolondság. Te mondtad, Nagyi. Hát, persze, hogy én mondtam. Ki más mondta volna? Apu, vigyázz, Lenes! Hát nem is tudom, miért mindig a csillagot hagyjuk utoljára. Amikor a fa még fekszik, könnyen feltűzhetnénk a csúcsára, és utána állíthatnánk fel. Jövő karácsonykor majd úgy csináljuk, de most már elkéstünk vele. Hé, Garfield, gyere csak ide! Garfield, nagyon fontos megbízásom van a számodra. Igaz, hogy veszélyes a vállalkozás, de ha sikerül, akkor hős leszel. És? Ez jól hangzik? Na akkor mász fel ezzel a csillaggal a fa tetejére, és tűzd fel a csúcsra. Már is kúszom, uram. De ha nem térnék vissza, kérem, küldjön utána egy málnás pudingot. Kellemes kirándulásnak ígérkezik, ha bár a fenyőtűk szúrni szokták a fülemet. Azt is agyon kellene csapni, aki a fadíszítést feltalálta. Elkészült mindenki? Akkor rajta! Elismerésem. Figyeljetek csak, most az én szeretett fiacskám előad egy karácsonyi éneket. De mamikai, nem. Hallod, de öcsi, ülj le és játsz, ha már 24 évet fizetjük a zongoraleckéket. Ó, zöld fenyő, oly kedves mindenága. Innen innen ide gyorsan! Engedd ide vereganyádat! Oh, Christmas tree, how lovely are thy branches. Whoop, whoop, bidoop, bidoop, bidoop. Pim! Na, hogy tetszett, ha? Nagyon érdekes volt. Te meg jobb, ha addig nem nyúlsz a billentyűkhöz, amíg ki nem hűlnek, mert oda ragad az ujjad. Csikám. Mami, inkább te játsz valamit. Christmas is here, mistletoe and laughter, carols and bells ringing to the rafters, lights on the tree, candles all aglow, and all who pass by say hello. Hello, Garfield. Honnan tudtad, hogy macskát van kedvem simogatni? Kitaláltam. Miután nagypapa meghalt, egyedül maradtam, és attól kezdve már csak a macskákat dédelgettem. Jó dolguk lehetett. Nagypapa büszke férfi volt, és erős, és kiváló jó gazda. Bár pénzünk nem igen volt, de étel az mindig jutott az asztalra. Karácsonyra mindig készített valami meglepetés nekem és a gyerekeknek. Az olyan férfiak, mint ő, nem igen tudják kimutatni a gyengétséget, de karácsonykor nagyon kedves volt. Mindig azt állította, hogy ő nem kíváncsi az ajándékokra. No, de a szeme, az bizony elárulta. Azt hiszem, igen, az volt neki az év legszebb napja. Néha éjjel fölébredek, és úgy érzem, mintha velem lenne, és átölelne. Karácsonykor nagyon hiányzik. Keep Christmas here in your heart. És most, kedves
meseim, legfőbb ideje, hogy apu karácsonyi mesét olvasson nekünk. Helyes! Melynek címe Bingi a bohóc megmenti a karácsonyt. De csak nem képzelitek. Szívem, itt a könyv. Ülj a kedvenc karosszékedbe, és olvasd föl nekünk a mesét. Kezdem egyre idétlenebbnek érezni, hogy évről évre felolvassam ezt a könyvet. De hát szívem, gondolj a gyerekekre. Igen. Már annyira várják. Igen, apu. Na jó, nézzük hát idén, hogy menti meg Pinky a karácsonyt. Egy Binky nevű bohóc nagyon szerette a gyerekeket. Ha találkozott velük, ezt mondta. Hé, srácok! Ne így olvasd, apu, sokkal több érzéssel. Ez az, mint hogy te volna Binky a bohóc. Ha találkozott a gyerekekkel, Binky mindig azt mondta. Hé, srácok! Na, hagyjál! Hát így történt, hogy Binky bohóc megint megmentette a karácsonyt a gyerekeknek. Vége. Nem tudom, John, te hogy voltál vele, de én bizony majdnem lerágtam a körmömet az izgalomtól. Én is, bizony. Jól van, fiúk, ideje lefeküdni. Jó, na jó. Odi, hova lett ez? You can never find an help when you need one. When you got to get that toy beneath the tree. Yeah, when an outfit's what you need, his energy, his speed, there never seems to be one that's free. But then comes that magical moment So the story goes on Christmas Eve. when elves and other widows Things are better than you've ever seen. Seems you can never find an app when you need one, and you don't know what you're gonna do. But if you believe the magic of Christmas Eve, then one fine you. Hihetetlen. Ezek a levelek 50 évesek. Hé, apu! Hé, apuci, fönn vagy? Apu! Apu, fönn vagy már? Igen, most már fölébredtem, de mit akartok? Itt az ajándékozás ideje. Még csak hajnali 1:30 van. Mit akartok itt ilyen korán? De karácsony reggele van. Az öcskösnek igaza van, apu. Bármit mondasz, éjfél után gyakorlatilag már karácsony reggele van. Menjetek aludni. Jó. Szép álmokat. Pedig karácsony van. Tudom, de mit csináljunk? No, halljam hát, mit akartok csinálni? Tüzelőt készíteni, vagy megreggelizni, vagy ajándékokat felbontani? Ajándék! Idén is milyen szép karácsonyunk van. Még jön valami. Pillanat. Köszönöm, Garfield. Mi ez? Te, Mik azok, Nagyi? Joe, szerelmes levelek. Még a nagyapád írta őket nekem sok-sok évvel ezelőtt. Kedvesem, ha a tenger tinta volna, az is kevés volna ahhoz, hogy leírja, mennyire szeretlek. Aztán eljött. Ó, Istenem! Na és mi volt aztán, Nagyi?
Nem illő, hogy egy hölgy csak úgy kiteregesse a szerelmi emlékeit. Garfield, nem tudom, hogy hol találtad meg ezeket a leveleket, de ennél szebb ajándékot nem kaphattam volna. Nagyon, nagyon, nagyon köszönöm neked. Hogy úgy mondjam, az ölembe pottyantak. Mit akarsz, Odi? Jó, megyek már. Na jó, mit akarsz? Az enyém. És mi ez? Hadd próbáljam ki. Odi, te néha lenyűgözöl. Sose kapott még macska ennél jobb ajándékot. Tudod mit? Te egy csoda lény vagy. Jól van, jól van. Engedtessék meg nekem, hogy egy kicsit én is érzelgős legyek. Mondani akarok valamit. A karácsony nem csak az, hogy adjunk, nem csak az, hogy kapjunk, hanem hogy szeressünk. És minket is szeressenek. Most már mehettek is.